Szervusztok, üdvözöllek benneteket a Haladó újabb epizódjában. Majosligeten vagyok, a Majosligeti Horgász Parkban. Ebből már lehet következtetni arról, hogy milyen technikáról fog szólni ez a videó. Így van, a pelletvaglerezés lesz a téma, hiszen ez a vízterület nagyon jó talaja ezeknek a különböző vízfelszínhez közeli horgász technikáknak, legyen szó slow sinkingről, vagy pedig zigrigezésről. Ezen a vízen ezek nagyon-nagyon jól tudnak működni. Volt már verseny is, illetve lesz még itt verseny, ami kimondottan ezekre a technikákra épül, úgyhogy ez lesz a mai téma. Nagyon sok kérdés érkezik ugyanis hozzám ezzel a módszerrel kapcsolatban. Kéritek, hogy egy kicsit mélységeiben jobban legyen bemutatva ennek a horgásztechnikának a dolga, úgyhogy erről fog szólni ez az epizód. De mielőtt belevágnék, kérem, hogyha nem vagy még feliratkozva, akkor iratkozz fel a csatornámra, illetve nyugodtan a végén lehet kommentelni, lájkolni, diszlájkolni, kinek hogy tetszik ez az epizód. De hát akkor vágjunk is bele ebbe a kis pelletvagleres mélységi merülésbe, mondjuk így. Nem mondom azt, hogy mesterkurzus, mert azért az nagyon messze vagyunk még attól, hogy mesterkurzusnak tituláljunk egy ilyen epizódot, de egy kicsit mélységeibe jobban belemegyünk ennek a technikának, és részleteibe menve be fogok mutatni mindent, amit érdemes erről, én azt gondolom, tudni. Gyertek akkor, és kezdjük bele a pelletvaglerezésbe. Akkor először is nézzük a horgász botot, illetve magát a felszerelést, amivel horgászni fogok. Pelletvagleres botokat használok, ugye ezek általában 3 méteres, 330-as, 360-as hozban elérhetőek. Nem is olyan drágák, tehát szoktam mondani, hogy igazából egy sima egyszerű meccsbottal is el lehet kezdeni a pelletvaglerezést, vagy ne adj Isten egy féderbottal is, hogyha valaki nem akar rögtön erre költeni. De higgyétek el, hogy egy ilyen pálcával sokkal-sokkal jobb az élmény, hiszen az úszók, amiket majd használni fogok, azok 6-tól 12 grammig terjednek, és ahhoz bizony kell egy ilyen finom kis rugalmas pálca, amivel ezeket a mondhatni nyugodtan, hogy aprócska úszókat be lehet röptetni, esetleg ilyen 25-30 méterre is. Általában a távolság, amit pelletvaglerezésnél szoktunk horgászni, ettől a 35 méternél nagyon-nagyon ritkán szokott messzebb lenni. Ebbe a távolságba bőven elegendő, hogyha el tudjuk dobni a szerelékünket. Sokkal fontosabb az, hogy minél pontosabbak tudjunk lenni, és ezek a botok azért vannak így kialakítva, hogy meglegyen az a kellő rugalmasság, amivel el lehet röptetni ezeket a pici súlyokat, viszont megvan az a kellő gerinc is, ami biztosítja azt, hogy pontosak is tudjunk lenni. Orsók tekintetében én egy 3000-es orsót szoktam ezekre a 330-as, 3 méteres pelletvaglerekre föltenni, bőven elégséges. A főzsinór viszont minden esetben nálam 24-es, tehát nagyon ritkán szoktam 22-es főzsinort használni, inkább 24-essel horgászom, hiszen nem nagy távolságot kell meghorgászni, viszont elég komoly igénybevételbe lesz része ennek a szereléknek. Kell ez a vastagabb főzsinór, én azt gondolom, hogy bírja a terhelést. Magát a szereléknek az elkészítését azt be fogom majd most külön mutatni, úgyhogy azzal most itt nem foglalkozom, ez már fel van nyilván szerelve ez a bot, illetve itt van rajta az előkés, amivel horgászok, de ezt is majd mindjárt egy külön kis részben megmutatom nektek. Itt vannak a pelletvaglerek, ugye két különböző típust lehet nagyjából megkülönböztetni. Az egyik típusba tartoznak ezek az úgynevezett ilyen kristály áttetsző testű vaglerek. Kérdeztétek tőlem, hogy mikor érdemes ezt használni. Most ezeket az úszókat, mivel ezek látjátok, hogy hosszabbak, mint a hagyományosnak mondható pelletvagleres társai, tehát ez egy 12 grammos, ez pedig egy 10 grammos. Látszik az, hogy ez a kristályvagler, ez mondjuk durván a duplája ennek a másik típusnak, ami egy sokkal vastagabb, zömökebb, ez egy karcsúbb, vékonyabb. Tehát általában, amikor egy kis szél van, vagy pedig a víznek a mélyebb rétegeibe kell fölkínálni a csalit, olyankor jól használatot lehet venni ezeknek a kristályvaglereknek. Én is most a szélbe valószínű, hogy ezzel fogok majd horgászni, illetve olyankor, amikor a halak véletlenül nagyon finnyásak. Jellemzően nem, jellemzően rárabolnak erre a behullott pelletre, és rögtön viszik a botot a kezünkből, de ha véletlenül valami miatt óvatosabbá válnak, akkor lehet, hogy jobb választás egy ilyen áttetsző, a vízben szinte láthatatlan kristályvagler. A két különböző típusnak az azonossága, ami viszont nagyon fontos, ez a jól látható kis vég, ennek a sima pelletvaglernek, vagy ennek a zömökebbnek a tetején ilyen kis szárnyakkal ellátott bóbita van, ez nyilván a pontosabb dobást segíti.
de mindenképpen fontos az, hogy jól látható legyen ez a színes kis jel, hiszen ez az, amit látnunk magunk előtt a vízbe, és erre tudjuk a csúzlival szépen rálőni majd a pelleteket. A pelletekről, hogyha beszélünk, én 8 mm-es pelleteket használok, most ez mind a kettő 8 mm-es. Kísérleteztem korábban 4 mm-es, 6 mm-es pelletekkel is, de az a tapasztalat, hogy a 8 mm-es pellet az teljesen tökéletes, ez a legpontosabban lőhető, és érdekes mód, de sokkal lassabban is süllyed, mint mondjuk egy 4 vagy egy 6 mm-es. Szoktam mondani, hogy az Archimedes törvény a vízkiszorítás miatt, ugye egy nagyobb test sokkal nagyobb vizet szorít ki, ezáltal többet veszít a tömegéből, és ezáltal lassabban is fog süllyedni. Úgyhogy megdőlt már az a tévhit, mint ami volt régen, hogy 4 mm-es, 6 mm-essel etetünk és 8-assal csalizunk. Én most már csak 8 mm-es pelletet használok a csalizásra is, és a etetésre is. Mivel lehet tuningolni, hiszen így önmagában igazából ez egy száraz pellet, semmi extra nincsen benne. Nos, vannak lehetőségek ebben is, lehet kísérletezni, vannak különböző ilyen festékek. Én is használom ezeket a piros, illetve sárga festékeket, mindig a csalizásra szántak közül szoktam megfesteni egy keveset pirosra, egy keveset sárgára, hogy mégis az, amivel csalizok, az valamilyen szinten tűnjön ki abból a behulló pellet tömegből, amivel etetek. Illetve lehet kapni különböző ilyen pellet szókokat, ez egy ilyen aminósavas pellet szók, ezzel be lehet locsolni, én is beszoktam egy kicsit a etető pelleteket ezzel locsolni, egy picit beáztatom őket, hogy egy kis aromaanyag jusson be a vízbe, hiszen itt van egy hatalmas nagy nyílt vízfelület, minél előbb magam elé akarom gyűjteni a halakat, mert egyébként egy idő után a becsobbanó hangokra fölfigyelve ide jönnének, de nem baj az, hogyha egy kicsit tudjuk gyorsítani a dolgokat. Lehet még tuningolni egyébként etetőanyaggal is, tehát amit például a metódos horgászatban használtok, sima, egyszerű metód etetőanyagot, egy úgynevezett panírt lehet belőle készíteni, egy kicsit be kell vizezni a pelletet, rá kell szórni egy picit ebből a etetőanyagból, mondjuk egy jó kis zöldes, hallisztes etetőanyagból, egy kis panírt képezve rajta, ezzel a pellettel csúzlizva, a pelletről leváló kis etetőanyag szemcsék is nagyon jól fel tudják kelteni az érdeklődését a halaknak. Amivel még érdemes tudni, ugye a csúzlizás, hiszen ezt csúzlival etetünk. Én nekem is a csúzli táskámban van többféle csúzli, egész pontosan 4-et hordok magammal. Ebből a finomabbak azok nyilván a rakósbotos horgászatomnak a kellékei, tehát ez a két csúzli, ez a rakósbotos pecához való, ezekkel én nem is foglalkozom. Viszont van kettő, egy ugyan heavy és egy extra heavy, szürke gumival van ellátva az erősebb, egy feketével pedig a egyen lágyabb. Hát nyilván ezeknek van egy jó nagy papucsa, itt ezekre arra kell figyelni, hogy ez a papucs ez ilyen gumírozott legyen, hogy amikor ezt meghúzzuk, akkor egy kicsit így összeszűküljön, és ezáltal megtámassza a belehelyezett pellet szemeket. Sokkal kisebb szórással, sokkal pontosabban lehet lőni, mint hogyha egy ilyen merev, kemény falú lenne. Meg lehet ezeket találni nem csak ezzel a gumis megoldással, hanem ilyen hálós megoldással is, az eredménye nagyjából ugyanaz. Az a lényeg, hogy amikor csúzlit választotok, akkor olyan papucsa legyen, ami ilyen rugalmas, ami szépen össze tud így nyomódni, meg tudja fogni a pellet szemeket. Nyilván az, hogy melyik erősségű csúzlit használjuk, az függ attól, hogy milyen távolságot horgászunk. Az ilyen 20-25 méterig ez a finomabb csúzli is elegendő, hogyha nagyobb távolságra kell lőni, vagy mondjuk egy kicsit feltámadt a szél, mint most is, akkor pedig az erősebbet érdemes választani. Nagyon fontos az, hogy mindig jelöljük meg a távolságot a cuccon. Mutatom nektek, én mit használok erre, egy egyszerű zsinórjelölő filccel szoktam a távolságot megjelölni a zsinóron, jó hosszan, hiszen itt kiakasztani nem érdemes a klipszet, mindig a zsinórjelölésre kell horgászni, de ezt majd be fogom mutatni a horgászat közben, hogy miről is van szó. Hát nagyjából azt gondolom, hogy így az alapok után egy kicsit mélyebben, hiszen most azért már az aromákról, ízesítésekről is beszéltem az etetés során, akkor készítünk egy megfelelő horogelőkét is, hiszen ezt is kérdeztétek tőlem, hogy milyen horogelőkével érdemes horgászni a pelletvaglerezés során. Akkor az előke elkészítéséhez
milyen zsinort érdemes használni. Én azt gondolom, hogy 18-as előke vastagság alá nem érdemes menni, már csak azért sem, hiszen a főzsinórunk 22 vagy 24-es, úgyhogy én általában az esetek 90%-ában mindig 20-as erősségű zsinórból kötöm az előkémet, és két lehetőség van, de még mielőtt a lehetőségekről beszélnénk, milyen horgot kell használni. Én azt mondom, hogy ennél a technikánál előnyben kell részesíteni ezeket a vastag húsú, például itt van ez az MXC4-es Extra Strong horog, aminek kellően erős a anyaga, és főleg, hogyha mondjuk bent lecsavarja a botot, hogyha egy ilyen vékony anyagból készült horgot használnátok, akkor könnyen kiszakadna a halnak a szájából az egész miskulancia, ezért kell inkább egy vastagabb, erősebb horog, hiszen ennél a technikánál magának a horog súlyának nincsen jelentősége, hiszen víz közt horgászunk, rajta van egy 8 mm-es pellet, tehát a legfinomabb horgot is elbutítaná, úgyhogy nyugodtan használjatok nagyméretű 8-as, ne adj Isten esetenként még lehet, vagy 10-es, vagy esetenként lehet, ne adj Isten 8-as méretet is választani. Kétféle rögzítését szoktam használni a pelleteknek, az egyik az a Super Soft, ilyen nagyon egyszerű kis latex karika, vagy ilyen pellet, mi ennek a neve? Pellet Bands, Soft Bait Bands. Ezt az egyszerű latex karikát szoktam használni, vagy pedig van egy ilyen, amelyikben van egy ilyen kis horog befordító része ennek a szilikonnak, ebből is a legnagyobb méretet, hiszen 8 mm-es pellettel horgászom. Akkor megpróbálom most bemutatni ennek a megkötését.
Na hát elkészültem mindennel, úgyhogy megkezdhetem már végre a horgászatot is. Ugye egy ilyen áttetsző pelletvaglerrel fogok horgászni, egy kicsit erősebb lett a szél, mint amire én azt gondolom, hogy számítottam. Fröcsögnek előttem a halak, és még nem is etettem, úgyhogy ez jó jel. Úgyhogy ezzel a piros pellettel fogok csalizni most, ezzel kezdem a pecát, és hát a távolságot azt meghatároztam olyan formában, hogy megnéztem, hogy a csúzlival mi az a távolság, amit ebben a szélben meg tudok lőni, illetve megválasztottam azt az irányt, aminek az irányába kell, van ott egy lámpa oszlop, és annak az irányába fogok lőni, hiszen a szél jobbra fúj, és hogy behozza elém a pelletszemeket. Nyilván, hogy ennek a iránynak a betartása, ez akkor korrigálásra kerül, hogyha megváltoznak a szélerősségi dolgok, és hát akkor lehet elkezdeni szépen a csúzlizást. Pár szempelletet folyamatosan, mert ennek a technikának ez a lényege, hogy folyamatosan dobni, folyamatosan csúzlizni, nem kell soha nagy mennyiséget, 4-5 szemet kell elegendő, hogyha rá lőttök. És hát kitartónak kell lenni, mert ennél a technikánál nem az van, hogy az első dobásra már csavarja a botot. Itt bizony azért először magunk elé kell édesgetni a halakat. És nyilván azért ehhez egy kis idő kell. Hát most éppen nem kellett sok. Ez gyorsan megérkezett az első hal. Fék nem véletlen szólal meg, hiszen ennél a technikánál egy kicsit lazábbra kell hagyni a féket, mert szabályosan lerabolják a halak a horgunkat, úgyhogy résen kell lenni. És hát egy fontos dolog még az is, hogy ilyenkor is, hogyha egy kicsit elvezettük a halat az etetésről, akkor érdemes menet közben is rálőni, hogy az érdeklődés fennmaradjon. Na hát ez gyorsan érkezett ez a hal. Tökéletes volt az akadás. Szája a szegénykének az igénybevételtől, már nem az enyémtől, hanem valaki más által igénybevételtől
Borzasztó csúnya, úgyhogy lekezelem neki. Ilyen szép halakat lehet fogni ezzel a pelletvagleres technikával, és hát látjátok, hogyha ideálisak a körülmények, akkor nagyon gyorsan megérkeznek, nem kell sokat várni rájuk. Úgyhogy mindenféleképpen érdemes belevágni ebbe a technikába. Na most egy pár halat még fogok, aztán utána lesz majd egy live egy másik csatornán. Minden egyes halfogás után, dobás előtt lőni kell rá egy pár szemet. Majd a becsobbanó pelleteknek a közelébe kell dobni a pelletvaglert. Amikor az beesett, akkor szintén rá lehet lőni egy pár szem pelletet, és ezt a folyamatot kell ismételni kitartóan. Folyamatosan fenn kell tartani a behulló pelletszemek okozta zajt, és hopp, bele is ütött most. Hiszen ők a zajra is felfigyelnek, nem csak a látványra. Ezek a behulló pelleteknek a hangja is csábító a halak számára. Most is kitekertem. Rádobtam vagy rálőttem egy pár szem pelletet. Rádobtam az úszót. A belső úszóra szintén rálövök egy 3-4 pelletet, és várom a kapást. Ha nincsen, akkor kitekerem, de hát vagy a kapás, úgyhogy nem kell kitekerni. De ha nincs kapás, akkor mikor lesodródik a szerelék arról a pontról, amit horgászok, itt magammal szemben pont egy villanyoszlop, akkor kitekerem, lövök egyet, visszadobom a lövés helyére, rálövök egyet, és várom a kapást, és ezt kell folyamatába ismételni szisztematikusan. És hát természetesen ilyenkor is, amikor fárasztjuk a halat, ha nem túl vad és nem túl nagy, akkor rá lehet pár szemet ilyenkor is így lövöldözni, hogy a gyülekező pontyok ne menjenek el. És hát ezért nagyon jó móka ez a pelletvaglerezés, mert egy nagyon intenzív technika, és hát látjátok, én is ezzel a pirosított színes
pelletekkel csalizok, egy kis ilyen pelletszókkal ízesítette letetek, és hát szépen összeállnak a halak, akkor marha jót lehet szórakozni. Azt hittem, már sose fáradsz el. Ennek a halnak is le kell kezelni a száját, mert szegénynek nagyon csúnya. És hát ha mindent jól csinálunk, akkor ezekből a pontyokból nagyon-nagyon sokat lehet fogni. Úgyhogy én nem is húzom tovább az időt, hiszen nem erről szól a film, hogy most hány darabot fogok, hanem inkább az, hogy bemutattam nektek a pelletvalgerezésnek egy-két ilyen kis apróbb trükkjét, amit hogyha használtok, akkor biztos, hogy eredményesek lesztek. Úgyhogy érdemes pelletvaglerezésre fel. Én most már majd kikapcsolom a kamerát, mert aztán egy kicsit most már horgászom. Szerintem ennyi hal bőven elég volt ebbe a videóba. Sziasztok! Ja, és ne feledkezzetek el feliratkozni a csatornámra, mondtam az elején. Csá!